jobb 23. Ból a bal kettő, tempó belül, köves, defektre vigyázz. Majd 50, bal kettő, tempó hosszú. A sima jobb tempó, majd 300, 300 vége, nagy fék, mert jobb egy figyelős a bokornál. Sok érzés így kering bennem, de így összetettve nagyon jól érjezzük magunkat. Ugye megint egy új navigátorral megyek, viszont vele már azért egy ideje ismerjük egymást. Azt mondom, hogy a kocsiból vele nem kell összeszokni, inkább itt a körülményekhez kell hozzászokni, de igazából ilyen a rally, az nem kegyelmes senkinek sem. Nyilván azért próbálunk biztonságosan menni, de azért próbáljuk ugyanúgy a tempót csinálni. Az a baj, muszáj nekünk a kilométer, ha jövőre szeretnénk itt labdába rúgni. A Nagynő téren befulladtunk a rajtba. Szerintem ott álltunk egy ilyen 20 másodpercet, meg volt egy beforgásunk rajta. Igazából ezen kívül meg a szokásos felúszik, stb. Nagyon jól érezzük magunkat, nagyon extrémek a körülmények. Kaptunk egy defektet most a negyedik gyorsan, azt kicseréltük. Menet közben a gyorsasági nagyon sokat bent hagytunk. Szokjuk egymást Márkóval, most vagyunk együtt először, a hangulat az nagyon jó. Igazából egyébként minden rendben van ezen kívül. Az időket nézzük, az eredmény helyezés nem fontos, érjünk célba, túlélő versenynek tűnik. Úgyhogy ez az elsődleges, hogy célba érkezzünk. Nagyugrató ésszel! Szia, de jó volt! 50 bukkan középén, 100! Attól függetlenül, hogy azért elég változatos voltak itt a körülmények, hogy esett az eső, esett a hó, köd volt most már a végére, de attól függetlenül szerintem nagyon jól sikerült, egy nagyon jó tapasztalatot tudtunk itt gyűjteni, amit szerintem a jövő szempontjából kamatoztatni fogunk tudni. Én azt mondom, itt már az utolsó nagylőtéren most már szerintem meg is volt a tempunk, sajnos kaptunk egy dupla első defektet, ami sajnos ebben a sportágban benne van, főleg ezeken a pályákon, de nagyon tetszett, nagyon. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy itt lehettem. Meglepődtünk mi is, hogy ahogy irgalmatlanul bírja meg, hogy tényleg az, hogy Milánék megint egy olyan autót adtak alá, amit hihetetlen jó, és mindenen átment, mindent kibír, nagyon kis kezes, és igazából, mintha egy négykerekes autóval mentem volna. Nyilván, amikor egy ilyen nagyon nagy sárba mentünk bele, az nyilván ott nem volt az igazi. Kislőtéren igazából ott én a túlérésre mentem, az nekem nem ment úgy, ahogy gondoltam, de ott azért másabbak is voltak a körülmények. Igazából a nagylőtér volt, ami nekem nagyon szimpatikus volt, és ott azt mondom, hogy itt már az utolsó előtti gyorsan ott már azért meg tudtuk mutatni, hogy ott már tudunk a közepébe autózni, úgymond. Meg szeretném köszönni a HRT Racing csapatának igazából, hogy megint egy fantasztikus autót adott talán. We'll be right back.